Sziasztok! A mai nap elment a tanulással, mesterséges intelligenciát fejlesztő cégeknél voltam. Nagyon sok érdekes dolgot hallottam, majd a utam végén csinálok egy ilyen szakmai összefoglalót, hogyha hazaértem, és akkor részletesen beszámolok ezekről, de azért most még itt gyorsan elmondom, hogy azért néhány félelmetes dolgot is hallottam, legalábbis olyat, ami nekem az. Egyre többet hallani a zero coding mellett a zero engineering kifejezést, ezt így ízlelgessük, zero engineering. Ezek itt azon dolgoznak, és az a céljuk, hogy a mesterséges intelligencia segítségével először csak nagyon megkönnyítsék, és később pedig teljesen kiváltsák az emberi mérnöki munkának a szükségességét. A céljuk az, hogy minimális emberi beavatkozással, vagy akár anélkül tervezzenek és üzemeltessenek épületeket, illetve nem csak arról van szó, hanem géptervezésről is. Az elképzelésük szerint a jövőben rendkívül olcsó és rendkívül gyors lesz egy épület megtervezése, akár sok variáció elkészülhet perceken belül, költségvetéssel és teljes műszaki kidolgozottsággal. Úgyhogy ezek után eléggé elgondolkodtató, hogy mit javasoljunk a gyerekeinknek, hogy mit tanuljanak, mert nyelvtudásra már nem lesz szükség, élőbe fordít mindent. A mesterséges intelligencia programozásra, nyelvtanulásra nem lesz szükség, mert elég, ha tudsz egy emberi nyelvet, az alapján elmagyarázod az AI-nak, és mindent megtervez. Azt mondja mindenki, hogy 5 év múlva egy programnyelv tudása az annyira lesz hasznos, mint hogyha most lyukkártyán tudnál programozni, és akkor most úgy tűnik, hogy a mérnöki munka is felesleges lesz. A fizikai munkára megjönnek a robotok, úgyhogy kérdés, hogy egyáltalán szükséges lesz a jövőbe nekünk dolgozni. Hát nem tudom, mit érdemes tanulni. Remélem az utam végére rájövök, és el tudom nektek majd mesélni. És itt most álljunk meg egy pillanatra. Képzeljétek, Rozsó el tudja mondani ezt a szöveget a mesterséges intelligencia segítségével akár kínaiul is. 他们在这里工作，他们的目标是首先使用人工智能，让它变得非常简单，然后完全取代对人类工程的需求。 Vagy akár olaszul. Stanno lavorando qui e il loro obiettivo è quello di utilizzare l'intelligenza artificiale per renderlo prima molto semplice e poi sostituire completamente la necessità dell'ingegneria umana. És a tanulás után ide a kikötőbe jöttem, ahol azt olvastam, hogy elég jó étkezési lehetőségek lesznek.
Mesélek egy kicsit, most van időm hazafelé. Hogyha Tampába jönnétek város nézni, akkor érdemes meggondolni, hogy autót béreltek, vagy tömegközlekedtek. Én a tömegközlekedést választottam. Az eddigi összes nagyvárosban ez nagyon jól működött. Itt annyira nem, mert szinte mindenki autóval jár. A buszok nagyon ritkán járnak, tehát mennek mindenhova buszok, de ilyen 60-70-80 perccel követik egymást, ilyen ritkán járnak, és még így is alig ülnek emberek a buszon, úgyhogy ezzel elég sok időt lehet elveszteni. Nekem is többször volt, hogy úgy jött ki, hogy ilyen 30-40 perceket kellett várnom a busz csatlakozásra. Metró az nincs, villamost azt láttam. Viszont az ára az nem mindegy. Egy 3 napos buszbérlet itt, ami a teljes városban tömegközlekedésre 3 napig jó, az 4400 forint. Hogyha autót béreltek 3 napra ugyanígy, az nagyjából 160 000 forint az autóbérlés, és akkor még arra jön a biztosítás, a parkolási díjak és a benzin. Tehát ha van időtök, sokkal jobban megéri tömegközlekedni. Vagy utazhattok Uberrel, akkor úgy számoltam, ilyen 30-40 000 forintra jött volna ki a 3 nap. Szóval az egyik ilyen buszmegállós várakozásom közben beszélgettem egy bácsival. Először is nagyon megörült, azt mondja, hogy még sose találkozott olyan emberrel, akinek a keresztneve Z-vel kezdődik. Úgyhogy sokszor elismételte a nevemet, miután bemutatkoztam. Ő egyébként azt mesélte, hogy ő Egyiptomból érkezett 17 éve, egy olyan vízummal, ami 2 évig érvényes, de azóta is itt van, tehát már 15 éve illegálisan. Azt mondta egyébként, hogy semmi problémája nincs ebből, tud dolgozni építkezésen. Arra kell figyelnie, hogy ne csináljon semmi olyat, amiért megállítják a rendőrök, például gyorshajtás, mert akkor, ha ellenőrzik, akkor kitoloncolhatják az országból, de 15 év alatt nem volt semmi problémája. Nekem is ajánlgatta, hogyha tetszik itt, akkor maradjak, de mondtam neki, hogy engem várnak otthon, és biztos, hogy hazamegyek. Na mára ennyit, hogyha tetszett, akkor like, megosztás, feliratkozás. Holnap irány Miami Beach. Sziasztok! それだけなら気に入ったならいいね、共有、購読することができます。明日はマイアミビーチへ。こんにちは。